Üdvözlök mindenkit, én Revin vagyok. És itt van velem Ermis Rexo és Erik. Császtok. Most Apexezni fogunk. Ami nagyon laggol, nem tudom miért, most tele van a szerver. Miért laggolok? Várjál, újraindítom az Apexet. Mondjuk. Ja, Este felett teli vannak a szerverek, alig tudsz bemenni. Ez be volt kapcsolva az adás. Reggel csak triókat lehet menni, azt is alig fog. Ja, tudom, duóba kifagy, kikresel a játék. Nekem nem kifagy, hanem nem enged be, mert nincsenek elegem. Engem vagy lehúzza ugye az ablakot és felhúzom és már kidobott a game-ből. Vagy pedig nem történik semmi és bedob a meccsbe, de nagyon laggol. Ja. Mi? Mint Akkor már el. 8. Nem olyan. Noob! Még 9 kills, és 200 kill a season. De nem, hospikkal. Mi? Meg bunker! Na jó, ugor ki egyből ugor és egyből mész oda. Legfelkészítjük meg. Nem megyünk először ide? Utána Nem. beres. Arra már nem lesz senki bunkerbe. Az a lényeg, hogy gáz. A gázat nagyon nehéz legyőzni a bunkerbe. Ja, lássuk az első kill meg lesz egyből. Híjjál már! Jövök. Leteszem a gázat. Nem jött senki. Majdnem Nyugodjatok már. szar. Én ide kijöttem. Itt kint nincs senki, és ti meg bezárkoztok. Nem, majd fog jönni valaki biztos. Legjobb. Ám már van éva a 8 autóm. Nekem van másik. Oké. Bejövök én is hozzátok, mert át kell menjek a másik oldalra. G7-em van. I wonder how, I wonder how. Jó. Aj, de rossz skinje volt. Oké, hagyjál. Ember, miért laggolok? GeForce! Most én nem laggolok, te laggolsz. Logic. Ja, nagy logic. Ó, hát ide nem jött ide senki. Miért vagyunk olyan beszariak, hogy bemegyünk egyből a bunkerbe? Mondjuk nem vagyunk beszariak, hogy bementünk a bunkerbe, ahol a legtöbben szoktak. Vagy sok sokan jönnek a bunkerbe, vagy nem jön sem. Szólj, ha kapsz egy Éva 8-nál a másikat, nem tudom mi a neve. Még elfejtem. Mi, Mastiff? Mastiffet ide. Hábesző. Az egy Mastiff. De Igen. komolyan elmegyek mellett. Nem, ezt most dobtam. Nem, én letettem, mert én az Évát szeretem jobban, double tap-fel. jó. Kísérlésem. De ott volt. Nem volt. Amúgy mit ér a skin a fegyveremre, nem tudom. Van pár skin, amelyekkel jobban lehet célozni. Aha. De nem csinálnám ahhoz képest. Ja, jó, csak jól néz ki a fegyver. Ja, csak jól néz ki. Tudják flexen. Ugyanúgy a skinnekkel. Van pár, ami nagyon kisebbek, kicsivel csinál a hitboxodat, de... Boly, ma rásos kedvemben vagyok, be kell rásoljunk minden házba. És egyből bedobod a gáztrepeidet, ha hallunk valakit onnan. A gáztrep, pánik! Ez kell, ez nem kell. Ez kell. És... Mozambik! Vegye le! Mozambik! Nem. Menjünk ideni. Már... Vagy ideni, bocs. Adjál double tap-et és egy ilyet. Jó, és kell egy csomó light mag. Látszik most toxikabb vagyok, mint más. Boly, nyernünk is kell. Nyernünk is jól lenne. Első videóban nyerünk. Ez durva lenne. Az tényleg. Elveszem az energy. Megeszük együtt akkor. Ó, boly! Nyomjuk. Meg kell nyerjünk egy meccset is. Ne szégyenkedj. Még egyszer nyerek Kosztikkal és megvan a 10 win.
Nice. Nekem a második win lesz. De az első win nem filmeztem, az olyan kár. Vagy nagyon szép volt. Az első win nem Pathfinderra az volt. És véletlenül kaptam az utolsó killt benne. Megint azt csináljuk, egy fél óráig lootolunk, aztán meg megint meghalunk. Egy. Ja. Wow! Revenant! Ez a Gázat! hülyeség. Idős állat. Rám dobott valami. Devigelem. Anyja, úristen. Ja, piros hívó! Ó! Én csináltam egy csomó zenét vele. XP, ott van az XP. Megkapom az XP. De félök rég, és elszalad. Fél a rég. Meghaltam. Megnyerik. Én is meghaltam. Hát már nincs itt nyerni, né. Mi a szar? Te is hallottad! Igen. Ezt akarom látni, hogy kell meg a rész, mert nincs, hogy nyerjen. Így olyan fost is vetted. Nagy szarnéra. Aj, de fél! De legalább vegyél a Aj, de- bannerünk. De egyszerre mind a kettőnk bannerjét el tudja venni? Ja, el tudja. És egyszerre mind a kettőnk kell riválkozolni. És elszalad. Én megbolondolok, milyen félös rész. Ilyen, de Get minden our rész banners, olyan please. Get our banners. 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 De minden... Találkozom. Úgy megvan hallva. OMG, motherfucker. Ó, hát Jó, az ezért el volt szerencsés. Mi a szar? Hello! Jó, de mi csináltunk egy csomó damage-et rájuk. Még volt egy spad, ami lőtt őket. Én Ó, már inkább meghal, meg már azt szeretném, meghal. hogy halljon a rész. Én azt szeretném, hogy halljon meg a rész, mert nem érdemlém meg, hogy éljen. Érdemli. Nem érdemli meg. Bejömnek Ez. előtte egy Phoenix kitet. De ez, amit én hívok, kill lopás. Amikor nem ő csinál a legtöbb damage, csak az utolsó damage-ek lőnek. Ez így kell. Már lőnek. Szia, Erik, itt vagy? Tudom, a hátam mögött vagy. Nagyon sokat értek, hogy léptek a levegőbe. Raim, Úgy, Éva. Nem baj, ez is jó. megint mennek. We've got 30 seconds to get. Watch yourself. There's another squad attack. Opening fire. I'm down. Reloading. Most esik. Ó, fuck. Mi a... Jump drive out. Nem tudnak lelőni, nyugi. Oh, man. Oh my megpróbálom god. Time's up. Taking fire. Megöltem. Subject down. Nincs semmi. Ó! Jó, hárman voltak. Sorry. Ez van, inkább hallj meg. Care package on the way. Csak a rész The miatt, sound of that. mert nem érdemli meg a rész. Nyerjen. De rosszul lát. Healing. Ja, ezt nincs meg. Igen, megvan 50 killed. Activating jump drive. Nem. I mean the race didn't deserve Better be it. something good along the way. Miért, Istenem, Ez miért? van.
Ez van. 8. hely, totál kills. Megéri. Olyan homályos. After Yeah. what I've seen, nothing down there scares me. Follow me if you want to win. Rép. Trust me. I know what I'm doing. This place is something else. Let's go. Jó lesz Miért így. micsoda? Legkisebb hitboxok. Jó. Most már tudom hillelni magam, nem kell sok hillet vigyek, csak shieldet. Jaj. I find these Jaj, de vagány. amusing. Jöjj, bohóc! Let's land here. Mindjárt röhögök egyet. Dropping in. Hang on. Mondd, de milyen jó drónám van. Jössz oda középre velem? Meg oda. Oké. Ide középre megyek innen. Mindig úgy ment akarok találni. Én is ki akarom próbálni. Pont azért próbáljam ki. Ki akarom. Ja, mert neked jó az émer, nem illet. Jaj, de alacsonynak néz ki. Minden. Én is olyan mindig gyerek vagyok. Ja. Hát de te. 2 réfeddel le tudsz tenni egy Gibraltárba. Devotion here. Réfet, nem meg Kell divóval. devotion? Nem? Nem. I need That's a egy, backpack. Tudod mit, azt elveszem, a Scorpio-t. Jeleni. A... Got an Evo shield here. Level 2. Ez a Itt egy level 2-es Wingmanhez. Oké. Hoppá! Boy, lehet Wingman. nyerünk. Miért? Gotta hop up here. Turbocharger. Wingman! Jó, felvettem, nem érdekel. Ja, még kapsz egyet. Kéne. Van még Scorpio. Aj, de most nagyon jól állok Lónál. Ja, Isten, mindre. Mint hogyha valami. Let's go this way. Ja. Láttam már a shieldedet. Nem kell, Azért. Erik, már van egy hemlockom és egy izém. Wingman. Az igen. Kéne a bakérpek is nőben mi Death box van? here. Melyik? Ott lent van egy... Jaj, Deathbox. Mi? Nem menj utána, mert csak ki. Nem éri meg, mert szarul. Ó, ott van valaki ott. Hostile spotted. Én próbálkozok. Ó, egy előttem piros pajzsos, vigyázni kell. Nem kell ordibálni. Te minek? És itt van a Spider-Man. Nyugodjál. Alattunk vannak, és meghaltam. Aj. Basszám külön. They're aiming right at you. 30 seconds until close. Hogy nem ütöttem meg? Nem volt, hogy legyőzzed. Én is nem tudtam legyőzni. Majdnem megöltem a Bangalore-t.
Á, annyi. beszarok. Kellett volna wingman-ezzek. Ó, Én mindeneztem és nem öltem meg őket. Várjál, is Ó. tudom meg. De miért dobtál le? nem tudom, mitől. Nem gondoltam ledoblak. Még lehet meg tudtok volna nyerni, de abban megöltek. Na jó. Köszönjük a figyelmet. Sziasztok.